Sziasztok, újra itt vagyunk, és itt egy szép trollface emberke. De aztán is itt van. Ja, tényleg itt vagyok. Most átmentünk Hunger Games-re, mert Skype nagyon laggolt, meg na. Még várakozunk, melyikre menjünk? Nem a 12-es aréna. 12-es, de megy Itt is. ugrálok. Jó. 3, 2, go! Fent vagy? Menj be! Nem, bent vagyok. Ez az osztályt a 11. Hát nem vagyok. Jó, hogy el is kezdődött? Jó, de lassúak vagyunk. Van egy sütém. Az az én ládább, de azt Répa. van egy sütém. Én Répa. vagyok a sztár. Hú, de jó. Ne Azt te be, hogy ott egy azt, ahol le tudunk esni. Ahova leeshetünk. botlót halog. Merre Na, futott? mokodj. Nem mokszik a botlót halog. Nem sütít. Állj, te láda. Merre futottál? Ó, nekem egy nacím. Te egyenesen. Úgy merre? Ó, nem bírok. Oda nem ugrok át. Te vagy ugrok, hülye lennék. Dastan. Lesz. Te spammon meg nem találtak, és így én gondoltam, hogy átnézve a chesteket. Van egy sütim. Volt egy sütim. Na, itt megtaláltam. Oh, this is Sparta! This is... Meghaltam. Ennyi lett volna a 12. aréna. Hát szerintem menjünk, mindjárt nézek egyet. Menjünk a 14-es, gyors. 14, lass. Nem megyünk. Akkor menjünk a 13-asba, hol vagy? Itt ugrálok. Nem, a 13-asba klikkeljél csak, nyugodtan. Jól bent vagyok, jól Jaj, de jó vettem skin vagy. mellett. Ó, az jó. Város kezdődik, figyelj, 10. 9, 8, 5. 4, 3, 2. Én az első láda. Olok. Vaskod egyből. De már mindenki vett a kezemből. De 2 aranyalma. Az úgy jó, nem? Felszedted? Aha. Merre futsz? Inkább követlek. De ott fönt is vannak ládák, azokat miért nem nézik? Ez az. Hol vagy? Kapsz olyan cuccokat? Már? Itt is van egy láda. 3 kaja. De aztán hol vagy? Nyugi, van vaskardod? Nincs. Akkor nézd, kapsz olyan cuccokat. Már? Lesz, azért ilyen menő vagyok. Húsz innen, nem mész, nem kapsz, nem, még... Nem, no team, add ide. Rubik kocka, teamelünk vele, jó Ez az team? ember. Nem, team. Jó. Hol vagy? Nézd, de aztán gyere, csak Már ide. megöljük akkor, amikor van már PvP, jó? Nem, na, teamelünk vele. De úgyis. Ne bántsad. Majd bántjuk. Ne bánts. Nézd, hallod? Hát vannak cuccok. Ne tedd fel. Rakd be a chestbe. Nem bántod. Bántjuk. Sorry. Megütöttelek? Nem, ő bántolt. Na, adjál inkább valamit. De ez... Ja, meg egy aranyalmában még ló. Van egy ender pearlöm, egy gomboragom. Nekem is. Adjál kardot, a kardot adját. A kardot. Kardját. Jó. Köszi. Enyém ez. Mi lett egy láda a kapu fölött, nem látod? Meg a fán is jön. Az a besz kicsit. Azt hiszem csináljuk, azt hogy ugorjunk kívülre. Ott egy gyerek, vasmelvért, meg ilyenek. Vasmelvért, vascipő, aranynadrág, és azt hiszem AFK gyerek. És megöltem! És jó. Szerintem ugráljunk itt, csak. Állj, várj meg, adok cuccokat. Itt vannak a cuccai, itt egy vaskard. Nézd, hol vagy, adok egy Itt volt egy cuccokat. vaskard. Hol úgy. mentél? Adok cuccokat. Csak itt nagyon jókat. leestem. Mögötted. Állj, de aztán nézd, mit kapsz tőlem. Jó, köszönöm. Jaj, nekem is van vaskardja. Ez egy Jó az enyém. Ennek honnan volt ennyi Sütit vaskardja? Nem tudom, csukis, olyat is kapsz. Olyat is. Fel ezért kicsit rendezkedek. Jó, csak Enderpearl harmadikba, hógolyó utolsóba, alma oda, süti oda inkább, igen, így oda, csak oda. Jó, oké. Szerintem ugráljunk ki, mert on tucit túléljük. Nem tudom, de jól kezdődik már, nem? Ó, nekem csak a nadrágkem van teljes. Na,
ugráljunk ki. Nem tudod parkúrozni. Annyira. Szerinted akkor én? Hát egy láda. 3 push-sal. Nyers push-sal. Itt van tele egy láda, nem tudom hogy, de mindenfélével. Gyere ide le. Vasnadrág, egy lánc sisak. Ó, van, ilyen. Hát hol vagy, hozzám? Nekem csak a fejet kell fullvasszat. Nézd, szerintem nem... Nézd, állj. Meg itt alul próbálkozok. Fejlesz, akkor kapsz nem cucc. Próbálkozok. Fejlesz, kapsz nem cuccokat. Nem tudok csampálni. Jobban nézd. Hát vagyok. Nézd, hogy nézek ki. Ilyen szexi vagyok. Gyere, Ja, annyi. ja. Gyere csak. Ó, van a szeplőm. Még egy levelet lehet ütni. Nem már, leestem. Itt amúgy körbe vannak ládák. Jó. Falkodunk. Ó, aranykard, meg hógolyóim, a hógolyó. Itt a fal szélén körbe kéne nagyon menni. Azt mondom, hogy a falszélére ugráljunk majd ki. Hogy hány De vagyunk. ne es ki, nehogy kies, mert vissza nem tudunk jönni. Tudom, az a lényeg majd. Most ezt lerendezik. Hallod te? List? Aj, ki van még? Azért nem mened. Ki van még? Honnan tudjuk? HG részét. Ja, még... Ketten vagyunk. Állj, akkor kapsz olyan cuccokat. Es kívülre. Ja. Nem is én fogom, hogy nem kell. A dinnyeblokkot le lehet rakni. Tudom. Ilyen szép lépcsőt csináltam. Meg a Te már blokkháros is kiestél? lesz. Nem, tő. Esünk ki. Nem, gyere vissza, gyere ide. Mondd, hogy gyere. Késő? Már kiestem. Ja, én is kint vagyok. Gyere, hol vagy? Ja, csak akkor adok cuccokat, ha ide jössz. Itt vagyok valahol. Jó, oké, én be is mértelek. Nem, légy színe! De. Add át cuccokat neked. Fight! Add át cuccokat! Állj, de ezt hagyjadjam oda neked a... olyan nacit. Ja, Hogy legyen kis esélyed. Gyere meg 5 hógolyó. Jaj, Mehet a fight! Már? Van egy blokkod? Van. Akkor jó. Minek adtam? Eltoltam egy hógolyót. Ez nem menő. Kerget a hegyi perlánc. Hegyi kénc. Naruto? Természetesen. Nem nézem. Ez a műsor szem termékejog jelentést tartalmaz. Nem menekülj. Nem tudom, merre fussak. Ez pavnon jó lesz. Húsényre. Jó. Szebb a cuccoknak. Hol vagy? Megdumál a hógolyó. Ne! És Csak mondd rá, az van, ne! te nem, nem dobok én addig. Túl gyenge vagyok. Szia. Mi, hackelsz? Hogy? Ja, Enderpearl. Aha. Neked is van, neked is. Most lejöttem, jó, hogy még adtam neked aranyalmát. Nem tegősz! Íj. Ez az, én nyertem! Na, Ja, menjünk újra 13-ba. tényleg csak leálltam. Újra itt vagyunk és most vagyunk Arena 6. Arena 6-ba. Ja. 6-os. Csak te vagy fent. Ja. Meg Deep Brick Cox, meg már 4-en vagyunk. Ott egy Dustin. Hú, de csúnyámből. Hol van? Jaj, de jó, ott egy sok láda. Van pókháló, azt hiszem ki lehet ütni. Ki lehet? Az első menet az jó volt, nem? Szóval így Ja. is nyertük. Megnyertem? Sorry. Ez már jó kezdődött vaskarddal. Ja. Na most ezt most kivágom. Újra itt vagyunk és már 10 másodperc, hogy elkezdődjön. 10! Hát jó. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Ez szép reggel lett. Pakkeltes. Cipő majdnem. Vaskod, és ellopták. Nekem csak egy fejesem van meg. Jó. Akkor merre megyünk? Nem tudom. Próbáltlak. Jó, köves. Látsz? Nem. Egyszer követted. Fuss, Megadtam? fuss, fuss. Fuss. Miért van vasmelvek, meg vascipők? Meg vaskard. Csak kilopták. Gyere erre, nem tudom miért, de gyere. Ó, remélem, hogy nincs PvP. Nem Még ilyen, nincs. hogy lehet. Az jó, hogy még nincs PvP. Vagy nem most legyen, mikor pont leérek.
Vicces lenne. Persze. Aztán most Követszünk. Mindjárt követnek minket. hegyi kéjenc. Ez az, csak egy vas cipős. Ketten elbírunk vele, befújtsuk a vízbe. Megfojtjuk a vízbe, Atyaúristen. Ó, valakit megölt valaki valamivel. Szép. Ne kövess, ez engem akarja a fejesem. Elkapjuk. Ne Üssük, bántani akar. üssük. Enyém az elsütés. Bocs, tényleg. Üssed be te is, üssed. Nagyon Laggoltam bes- sücsökbe. Nagyon belagoltam. Azért Tényleg most ennyi. mindent bekapcsolok a Q-torrent, töltök le valami játékot direkt, hogy ne találjon el. Van 2 szeplingem, nem lehet lerakni. Bucsán kapva. Te eddig úszod át. De befagytam. Szóval azt sem tudom most mi történik. Jaj, de jó. Átúszom. Amúgy meg akarnak ölni, csak úgy mondom. Szepling, ennyi mi. Enyém. Hoppá, Nem enyém. de kardja van, de ez valamiért nagyon tud, és senki De sem. hogy kardja van, csak szeplingje van. A No, be kell. Nem tudom mi az Isten, de nagyon Szepling, mutat. az megvolt egy szeplinge. Engem? Én egy rohadt, Ja. egy raft hickennel megadom. Azt érik, hogy ez az megoldám. Igen, ez az van. Most hát én akkor ilyen rövid kommentár leszek. Sér. Akkor egyedül marad. Most hát igen. Hogy ezt mikor rakod fel ezt a videót? Nem tudom, ma este vagy holnap reggel, nem tudom. Ja. Amúgy azt a Play-IT-ra. Így, csapka kérdés. Play-IT-re jössz? Mi? Nem hallottam. Play-IT-re jössz? Nem. Béna. Nincs is itt láda. Sponsor. A láda! Láda. Úszent láda. Legyen benne raftshicken. Ó, azt hicken. Jó, Bear Grylls, vegyek másra. Meg én rohadt húst teszek. Jó van. Nyers húst teszek. Jaj. Meg leesek. Santa Maria. Ott van a hegy teteje. Milyen hack? Nem hegy teteje, hegy teteje. Ja, jó, oké. Te mindig a hackre gondolsz, te hacker noob. Nem, Te vagyok- hacker noob. nem vagyok hacker, nem. Na. Mi ez a lyuk? Mi ez a kis lyuk? Ja. Milyen csernyontam? Láttátok? Hogy ne lát? Jaj, oda be nem eszünk. Oda sem eszünk be. Jaj, itt volt a vége. Jaj, köszönöm, hogy megnéztetek.